Kacór király. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy özvegyasszony, s annak egy macskája. Nagy macska volt már, de éppen olyan nyalánk volt, mintha kismacska lett volna. Egy reggel is mind felnyalta a lábasból a tejet. Megharagudott az özvegyasszony, jól megverkte, s elkergette a háztól. A macska elpújdosott a falu végére, s ott nagy szomorúan leült a híd mellé. A híd végén ült egy róka is, lógatta a lompos farkát. Meglátja azt a macska, neki-neki futott, s játszadozni kezdett a róka farkával. A róka megijed, felugrik, megfordul. A macska is megijed, hátrál, s felborzolja magát. Így nézték egymást egy darabig. A róka sosem látott macskát, a macska sosem látott rókát. Mindegyik félt, de egyik sem tudta, mit csináljon. Végtére a róka szólalt meg. Ugyan, ha meg nem sérteném, nem mondaná meg az úr, hogy mit él a nemzetség? Én vagyok a Kacór király. Kacór király? Soha hírét nem hallottam. Bizony pedig hallhattad volna, minden állatot meg tudok regulázni, oly nagy a hatalma. Megszeppent a róka, s nagy alázatosan kérte a macskát, hogy legyen vendége egy kis csirkehúsra. Minthogy már délfelé járt az idő, s a macska nagyon ehetnék volt, nem várt két meghívást. Elindultak hát a róka barlangjába. A macska hamar bele találta magát a nagy uraságba, s örvendett, hogy a róka olyan tisztelettel szolgálja, mintha valóságos király volna. Urasan is viselkedett, keveset szólott és sokat evett, ebéd után álomra dőlt, s azt parancsolta a rókának, ügyeljen, hogy senki se háborgassa, amíg alszik. A róka kiállott a barlang szájához strázsálni. Hát éppen akkor ment el ott a kisnyúl. Hallod-e te, kisnyúl, itt ne járj, mert az én uram, a Kacór király, alszik. Ha kijő, majd nem tudod, merre szaladj, minden állatot megreguláz, olyan nagy a hatalma. Megijedt a kisnyúl, szép lassan elkotródott, s egy tisztáson lekoporodva azon gondolkodott. Ki lehet az a Kacór király? Soha hírét sem hallottam. Arra bódorgott egy medve is. Kérdi tőle a nyúl, hová megyen? Járok egyet, mert nagyon unatkozom. Jaj, erre ne járj, mert a róka azt mondja, hogy az ő urat, Kacór király, alszik, s ha kijő, majd nem tudod, merre szaladj. Minden állatot megregulálsz, olyan nagy a hatalma. Kacór király, soha hírét sem hallottam. Már csak azért is arra megyek, legalább meglátom, milyen az a Kacór király. El is indult a medve a róka barlangja felé. Hallod-e te, medve? Kiált rá a strázsa. Itt ne járj, mert az én uram, a Kacór király, alszik. Ha kijő, nem tudod, merre szaladj, minden állatot megregulálsz, olyan nagy a hatalma. Erre a medvének inába szállt a bátorsága, szó nélkül megfordult, s visszatért a kisnyúlhoz. Ott találta a kisnyúllal a farkas és a varjut is. Panaszolták, hogy ők is éppen úgy jártak. Ki lehet az a Kacór király? Soha hírét sem hallottuk, mondták mindnyájan, s minden azon tanakodtak, mit csináljának, hogy megláthassák. Abban állapodtak meg, hogy meghívják ebédre a rókával együtt. Mindjárt el is küldötték a varjút meghívni a vendégeket. Mikor a róka meglátta a varjút, nagy méreggel kifutott, s összeszitta, hogy megint alkalmatlankodik. Eltakarodj innen! Nem megmondtam már! Az én uram a Kacór király! Ha kijön, majd nem tudod, merre szaladj! Minden állatot megregulálsz, olyan nagy a hatalma! Tudom, nagyon jól tudom, nem is a magam jó szántából jöttem ide, hanem a medve, a farkas és a nyúl küldött, hogy meghívjanak benneteket hozzájuk ebédre.
Az már más. Várj egy kicsit. Ezzel bement a róka, megjelenti a dolgot a kacór királynak. Kis vártatva ki is jött, tudtáratta a varjúnak, hogy a király szívesen fogadta a meghívást, elmennek az ebédre, csak tudják hova. Eljövök én hónap értetek, s elveszettlek. A jó hírre a medve, a farkas és a nyúl ugyancsak felütötte a Laci konyáját. A kis nyúlat megtették szakácsnak, mert kurtafalka van, s így nem könnyen égeti meg magát. A medve fát és vadakat hordott a konyhára, a farkas asztalt terített és pecsenyét forgatott. Mikor kész volt már az ebéd, a varjú elindult a vendégekért. Egyik fáról a másikra szállott, de nem mert leszállni, hanem csak a fán maradt, onnan szólítgatta a rókát. Várj egy kicsit, mindjárt készen leszünk, mondta a róka, csak még a balszát pödri ki az én felséges uram. Csak ugyan végre kijött a kacór király is. Lassan, s nagy méltósággal lépdelt elől, de a varjút szemmel tartotta, mert félt tőle. A varjú is szepegett, csak fél szemmel mert reá tekinteni, egyik fáról a másikra szögbécselt, úgy vezette őket. A medve, a farkas és a nyúl nagy várakozásban volt, mindazt mondották, vajon milyen lehet az a kacór király. Kikinéztek az útra, ahonnan a vendégeket várták. Ott jön, jó Istenem, merre fussak, kiáltotta a kis nyúl, s ilyettében nekifutott a tűznek. Megpörkölte magát, s ettől olyan bátor lett, hogy fordultában belekapott a farkas képébe, jól végigkarmolta. A farkas azt hitte, hogy ez csak a medve tehette vele, s ezért jó képen teremtette a medvét. A medve a kis nyúlnak akarta továbbadni az ütést, de a kacór király találta el, aki épp akkor ért oda. Mikor látta, hogy a fenséges kacór királyt ütötte meg, úgy megrémült, hogy nyaka közé szedte a lábát. A kacór király meg attól ijedt meg, hogy így nyakon teremtették. Húzsdi hát, ő is futott. Elröppent ijedtében a varjú is. Még most is mennek, ha meg nem álltak.